betéket szűztöd. Fogan a szent lélektől. Mária ezt nem gondolta, amid ön az Úr angyala. Ezen igéket mondja, üdvözlégy szűz Mária. Kelj fel, tündökölj, mert eljött világosságod. Bár még sötétség borítja a földet, sűrű homály a nemzeteket, fölötted ott ragyog az Úr, dicsősége meglátszik rajtad. Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, a megváltó Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szent este ünnepén szeretettel köszöntök mindenkit, az ősi profécia és a Szentírás köszöntése alapján. Isten igéjét Máté evangéliumából szeretném felolvasni, az első fejezet 20 és 21. verseiből, és erről szeretnék néhány gondolatot elmondani, remélve azt, hogy az Isten lelke által valóban áldott lesz ez a szokatlan karácsonyi ünnepünk. Az Úr angyala megjelent Józsefnek álmában, és ezt mondta: József Dávid fia, ne félj feleségül venni Máriát, mert ami benne fogant, az a Szentlélektől van. Fiút fog szülni, te pedig majd Jézusnak nevezed, mert ő fogja megszabadítani népét bűneiből. Ünneplő gyülekezet, az első jézusi karácsony emberileg nézve egy sajátos krízis helyzetből indul. Válságban van egy párkapcsolat, mert az ifjú József nehezen tud napirendre térni afelett, ami fiatal arájával, jegyesével, Máriával történt. Ebből kifolyólag megkérdőjeződik a családnak az értéke és egy gyermekvállalás is. Vajon van értelme belevágni ebbe az egészbe? Van értelme vállalni a családot és a gyermeket egy ilyen vitatott helyzetben? Aztán ott volt Augustus császár, aki rendeletet adott ki, hogy írják össze az egész földet, szól a Szentírás, és ez az összeírás, ez az akkori kormányzati rendelet teljesen felborította a családok életét, és kizökkentette őket a hétköznapok megszokottságából. Aztán ott vannak a bölcsek. Kémlelik az eget feszülten,
és az akkori tudományos ismeretük által várják az átütő eredményt, egy olyan világot pásztázva, amelyről csak kevés fogalmuk és tudásuk volt. És végül az első karácsonyi történetben ott vannak a félelmek, vagy ahogy görögül le van írva, a fóbiák. Amikor a megszokott karácsonyi ünnepkor elővesszük a jól ismert evangéliumi történeteket, proféciákat, akkor mindig beszélünk az örömről, a megváltás csodájáról, a gyermekség ajándékáról. A karácsonyi ünnepünket is belengi valami csodálatos érzés, és megfeledkezünk arról, hogy az első jézusi értelembe vett karácsonyi történet, az tele van félelmekkel, fóbiákkal. Nem véletlen az, hogy kivétel nélkül, amikor megjelennek az angyalok, akkor azzal kezdik az örömhírt, hogy ne féljetek, ne legyenek fóbiátok. Mert mi a fóbia, mi a félelem? Egy olyan indokolatlan viszolygás, ösztönös félelem, amelyik az embert gusba köti, amely által nem tud kiteljesedni. A léleknek a betegsége a fóbia. És sokszor a félelmek mögött, amely irányulhat tárgyra, helyzetre, személyre, alaptalanság van. De az ember saját erejéből nem tud megküzdeni az ő félelméből. És az első karácsonyi történet tele van ilyen fóbiákkal, emberi félelmekkel. Fél Heródes, mert a saját maga elgondolása szerint próbálja irányítani a birodalmat, tele gőggel, emberi arroganciával, és fél attól, hogy valaki el fogja tőle venni a hatalmat és a trónt. Fél Augustus, a pénzügyi összeomlástól, a válságtól, ezért gazdasági intézkedésbe kezd, amit a Szentírás úgy ír le, hogy összeírás volt abban az időben. És természetszerűleg fél József is, magához venni Máriát, vállalni a gyermeket, vállalni az apaságot. Ezért mondtam azt, hogy az első karácsony egy különleges krízis helyzetből indul. Úgy gondolom, hogy nagyon közel érezzük magunkat az első karácsony történéseit ebből a sajátos szemszögből, mert az idei karácsony is más, mint ami eddig volt és ami megszokott. A mi karácsonyunk is egy krízis helyzetből indul. Vannak, akik párkapcsolati gondokkal küzdenek, akik nem tudnak napirendre térni, meg annyi kérdés, életérzés felett, akik úgy érzik, hogy elveszett valami a családjukból, a házasságukból, ami egykor örömmel, ragyogással töltötte be a szíveket és az arcokat. És igen, sokan vannak, akik nem tudnak mit kezdeni az idei karácsonnal. Nem találják a helyüket a családban, otthon. Úgy érzik, hogy a négy fal között egyfajta szolgaságra vannak ítélve. És ünneptelenül közelednek a napok, és ünneptelenül köszöntött ránk karácsonynak a szentsége. És vannak kormányzati intézkedések, amelyek kizökkentettek a hétköznapokból, amelyek által felbojdult meg annyi családnak az élete, vannak létszámkorlátok, kijárási tilalmak. A fennálló vírushelyzet teljesen belenyúlt a karácsonynak a meghittségébe, az ünnep varázsába. És hát vannak fóbiák, vannak félelmek, amelyek gusba kötnek, feszítenek bennünket, amelyek sokszor indokolatlanok, és mégis meghatározzák a mindennapjainkat, gondolkodásunkat, érintkezésünket és a beszédünket. A mi karácsonyunk is ilyen krízis helyzetből indul. De ez a szó, hogy krízis, egy különleges tartalmat takar. Mert a krízis nem csak válságállapot, hanem az eredeti jelentését nézve már váltságállapot is. Mert a krízis mindig valami sorsfordító pillanatot is jelöl, amely a mélységből a magasság felé mutat, a megoldatlanságból a megoldás felé. A krízis, az eredeti jelentést nézve, egy döntő pillanat, egy soha vissza nem térő lehetőség, amelyik kimozdítja az embert
a félelem mélységéből, és új lehetőségekkel, új örömökkel tölti el. Ezért fontos az idei karácsony, amelyik egy sajátos jelképpel is kiteljesedett, méghozzá a december 21-én a bolygók együttállásával, amely emlékeztetett arra az egykori csodára, amely a betlehemi barlang jászol és istáló felett is beragyogta a sötét eget. Az első karácsony egy sajátos krízis helyzetben van, és mégis benne van a lehetőség. Itt nem csak arra gondolok, hogy vannak gazdasági intézkedések, kormányzati intézkedések, nem csak arra gondolok, hogy a tudomány ma is kutat olyan világokat, amelyekről sejtelmünk sincs, és ettől várja majd az átütő eredményt, hanem arra a pillanatra gondolok, amely lélekben, hitben átélhető, és amely egy döntést szeretne bennünk most elindítani, előre mozdítani. Mert ebben a felolvasott karácsonyi üzenetben nem csak a krízis állapot tapintható, amely lehet a mi krízisünk is, hanem a csodálatos döntés, amely gyermekre hangolt, és az Isten üzenetét elfogadja. Ilyen döntés született meg egy kis isteni rásegítéssel a fiatal apa József életében. Meghallotta az angyali szót, álmában, éjszakájában, a sötétség kilátástalanságában, és ő döntött. Igent mondott egy gyermekre, arra a gyermekre, akit ezután engedett nagyon közel nőni a szívéhez, akit elfogadott. Én úgy fogalmaztam meg ezt, hogy kettős adoptáció történt. Egy kettős örökbefogadás a kölcsönösség jegyében, mert nem csak József fogadta örökbe az Isten által adott gyermeket, hanem valahol már most az örökbe fogadta, az örök életbe, az örök létbe Józsefet is, az Úr Jézus Krisztus. Ez a kettős kölcsönös örökbefogadás, amelyre igent mondott a József, és igent mondott a családjára is. Igent mondott a párjára, ebben a vitatott helyzetben, amely meg annyi kérdéseket szült fiatal szívében, hiszen Mária a Szentlélektől volt áldott állapotban. És milyen szép ez a leírás, hogy a gyermekvállalás immár nem teher volt számára, hanem az áldott állapot beteljesülése. És József nem engedte, hogy gajra menjen a párkapcsolata, hanem esélyt adott az ő szerelmének, fiatal arájának, és mindent megtett azért, hogy védje, őrizze a családját a párkapcsolatával és a különleges gyermekvállalással együtt. Ez a döntés megszületett az ő szívében. De nem mindenki tudja ezt a döntést meghozni. Viszont nekünk a nagy lehetőség, hogy elfogadjuk a Szentírás üzenetét. Mi is tudunk igent mondani a gyermekre, a Krisztusira éppen úgy, mint saját gyermekeinkre. És arra biztat bennünket ezen a Szentestén, a karácsonyi történet, hogy merj igent mondani a párkapcsolatodra, a megbocsátás, a szeretet, az odafordulás erejével. Ne engedd, hogy gajra menjen a te házasságod, párkapcsolatod, hanem adj esélyt ezen a különleges karácsonyon annak, hogy az értékekkel telítődjön a te életed, szíved és az otthonod. És mondj igent a családra, mert az Isten is igent mondott erre. Egy kicsit megdöbbentő az, hogy deklarálni kell, mit jelent ma a család fogalma. De az Isten is deklarálja. Leírja, evangéliumba foglalja, örömhírként adja közzé, hogy Jézus Krisztus képes összetartani a házasságot, a párkapcsolatot, és képes összetartani egy családot is, ahogy erről bizonyságot tesz a karácsonyi történetünk leírata. És merj igent mondani az Isten akaratára azért, hogy ez a különleges karácsony, ez a krízisből induló lehetőség egy élet- és jellemformáló, hitben megerősítő aktussá váljon a te életedben is, és lehessen az új döntésnek az előkészítője.
Végezetül pedig a Jézus melletti döntésben ott van a csodálatos szabadítás is. Az angyal elmondja az örömüzenetet, és bátorítja Józsefet, ne félj, ne legyen fóbiád, magad mellé fogadni az Úr Jézus Krisztust és az édesanyját. De ugyanezt mondja az angyal a pásztoroknak is, a társadalom szélére szorítottaknak is, a megvetetteknek is, ne legyen fóbiád, ne féljetek. Mert az első karácsony az indokolatlan félelmekre is gyógyír. És benne van a szabadítás. Erről szól az angyal végül Józsefnek. És amikor József ezt megérti, akkor az Isten szabadításának a csodáját annyian átélik. Heródes nem élte át. A téboly, a hatalomvágy, az elöntötte az ő lelkét önzéssel, irigységgel, család és életellenes döntésekkel, pedig ő is hallotta az Isten igéjét, olvasták neki Mikeás proféciáját, megszólalt a házában az örömüzenet, de ő nem élt ezzel a lehetőséggel. Emiatt nem lett szabad, hanem fóbiáinak rabságában saját magát és környezetét pusztította el. De aki megértette az Isten üzenetét, az felszabadult. Felszabadult egy fiatal leány, Mária, az anyaság szépségére és értékére. Felszabadult egy fiatal ifjú, József arra, hogy ebben az angyali érintésben családapává nemesedjen az ő élete, és igent mondjon a párkapcsolatára, esélyt adjon neki, és igent mondjon a gyermekvállalásra, és egyben a családra. És felszabadultak a tudósok is, akik feszülve kémlelték az eget, a napkeleti bölcsek, akik várták a tudománytól az átütő eredményt, a megoldást, és rájöttek arra, hogy a tudomány nem lehet vallás ellenes, és a vallás sem lehet tudomány ellenes. Mert a kettő nem zárja ki egymást. És ezért elindultak, és önként, felismeréssel telve megérkeztek az Úr Jézushoz, akik előtt jelképesen meghajoltak a tudomány képviselői, a jeles bölcsek, a perzsa csillagászok. És én hiszem, hogy ez a nagy felszabadító igazság, mert a tudomány nem zárhatja ki az Istent kutatásaiból, elméleteiből, mert ha kizárja, akkor ördögi erőknek adja át az ablát. És erre szabadultak fel. Erre kaptak szabadságot az eget kémlelő bölcsek is, hogy igazán Jézusra hangolt lesz a tudományuk. És reménység szerint a mai tudomány is felismeri azt, hogy törekvéseiből nem zárhatja ki az Istent. Mert a tények számítói nem lehetnek a vajákos ámítók hatalmában gúzsba kötve. Erre jöttek rá a napkeleti bölcsek is, ők a tényekből számoltak, és az ámítók a saját maguk érdekeit hajszolók világában el tudtak jutni az Úr Jézusig, hogy hálával meghajoljanak előtte, és így a tudomány is rátalált az Istenre. Hogy mennyi szabadság van ebben a karácsonyi történetben, nem is gondoltuk volna. Hogy mennyi igazság szabadít fel és ment meg a fóbiák gúzsba kötő erejétől. És végül ott van az embernek a nagy szabadsága is. Mert az ember tragédiáját össze lehet foglalni két szóban. Az ember a bűn miatt, ahogy írja az ige is, halál fia. És mit jelent nekünk a karácsony csodája, a megváltás? Két szóban összefoglalva, a fiú halálát. Hogy úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta ért, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Ez az önzetlen, önfeláldozó szeretet az, amelyik minden nap elkísér minket, és megmenthet és segítséget adhat, hogy a félelmeinkből, az ösztönös, letaglózó viszolygásainkból menekülést adjon és szabadságot a holnapra nézve.
ezért szól most nekünk az angyali üzenet. Ne féljetek, mert íme nagy örömet hirdetek nektek, amely az egész nép öröme lesz. Üdvözítő született ma nektek, aki az Úr Krisztus. Üdvözítő született ma nektek, aki az Úr Krisztus. Félelemmentes, értékekre hangolt, családi szeretetben teljes, békés, jó egészséggel teli karácsony ünnepet kívánok mindenkinek, és az Isten gazdagságában teljes, áldott új esztendőt. Csendesedjünk el és imádkozzunk. Urunk Istenünk, köszönjük neked, hogy Józsefnek az álma, az beteljesedett akkor, amikor igent mondott az angyali üzenetre, és ezen keresztül a párjára, a gyermekére, a családvállalásra, és arra a döntésre, amely teljesen megváltoztatta az ő életét. Köszönjük, hogy az emberi félelmeink közé ma is bejöhet a karácsonyi üzenet. Ne féljetek, mert hirdetek nektek nagy örömet, üdvözítő, megváltó született. Urunk, add, hogy a mi életünkben is, kríziseinkben is merjünk melletted dönteni, hogy éljük át a karácsony igazi csodáját. Valóban kizökkentünk az ünnepből, nem megszokott az idei karácsony, de mégis lehet lényeglátó, a gyermekség erejében teljes. Urunk, gyógyíts bennünket félelmeinkből, megkötözöttségeinkből, lelki betegségeinkből, depresszióinkból, és add, hogy átéljük a csodát, hogy mit jelent veled élni, melletted dönteni, és a holnapot is a te reménységedben, a te szeretetedben átélni. Köszönjük neked, hogy imádkozhatunk szeretteinkért, hozzátartozóinkért, mindazokért, akik várva várják a te szabadításodat, add, hogy legyen áldott mindnyájunk karácsonya, és legyen áldott az az új esztendő, amely ugyan tartogat még átláthatatlan dolgokat, de veled biztosan révbe érünk. Köszönjük, Urunk, hogy Jézus Krisztusért meghallgatod a mi imádságunkat. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Kedves testvérek, köszönöm a megtisztelő figyelmet, és Ézsaiás próféta a nagy előrelátó szavaival szeretnék áldást kérni mindnyájunk életére, karácsonyára. Én az Úr elhívtalak az igazságért, én fogom a kezedet. Megőrizlek, és benned ajándékozom meg szövetségemmel népemet, világosságommal a nemzeteket. Az Úr kivonul akár egy hős, átjárja a harci kedv, akár egy katonát, harsányan zengi a csatakiáltást, és diadalmaskodik ellenségein. Áldott karácsonyi győzelmet kívánok hitben, szeretetben, békességben, az Úr legyen mindnyájunkkal. Áldás, békesség! Gyertek, üljük le!
kérlek, hogy gyűjtjetve egymásra is tudunk figyelni. Inkább hallgassátok meg azt az igaz történetet, amit még a nagymamám mesélt el nekünk minden szent este. Neki meg az ő anyukája és a nagymamája. Szent karácsony éjszakája, te vagy minden gyermek álma, itt vagy végre, angyal szárnyon, suhansz már az éjszakában, hogy szeretet béke sugározzék minden házra. Karácsony este van, csend, nyugalom, béke, szeretet költözött az ember szívekbe. Az angyalok az égen glóriát zenglenek, a földön élőknek örömet éreknek. Így van az évszázadok óta, de halljátok az első karácsony igaz történetét. Jó 2000 évvel ezelőtt József és várandós felesége Mária a hideg éjszakában szállást keresett. Keressünk szállást magunknak, nézzünk kicsit széjjel. Hol készítsek föl fiamnak puha meleg ágyat, ha az emberek között szállást nem talál. Van egy barlang nem is messze, itt a város mellett, magunk vagy a szegény ember ott is megpihenhet. Menjünk, József, jó lesz nekünk az istálló meleg. Régen történt nagyon réged, távol tőlünk más vidéken, néhány pár fornyája törzött, kint a sötét éjű réten. Éjszaka szállt a mezőkre, tűnik le már pihenőre. Okos beszéd, annyit járom, majd letörik már a lábunk. Lefekszem Noén és Sakát, adjon Isten jó éjszakát! Egyszerre csak nagy fényesség ragyogta be azt az estét. Glória, glória! Hívj, pajtás, te is hallod? Egy éjszakában angyal szól. Nem angyal, az barátom, kakas kukorékor a rakásom. Jó pásztorok, ne féljetek, nagy örömet mondok nektek. Akit olyan régen vártok, az úgy Jézus földre szállott. Nem semben, nem bársonyban, csak egy szalmás kis jászolban. Finnyit rá szép csillag szórja, énekünk az altatója. Ő az ég és föld királya, siessetek, mit hozzája, békét az közöttetek, s a világ királya lesz Jézus a neve. Menjünk, menjünk. De hát mit vigyünk a kis Jézusnak? Viszek neki puha vámpost. Én meg sajtot, vajat, tejet, örömet adom velem. Drága ajándék helyett vigyük el szívünket, lelkünket. Most, hogy itt a boldog óra, örömhírre angyal szóra, a pásztorok útra keltek, s Betlehembe elsiettek. Betlehemi istállóban szalmán fekszik ágy helyett, szendereg egy kisgyermek, pólyájával betakarja, énekével elringatja édesanyja Mária. Ó, gyönyörű, szép, titokzatos éj, ékszemű gyermek, csak rózsalevél, kisdetként az édes út, jászolába megsimul, szent karácsony éjjel. A jámbor állatok szépen körben állnak ott, szerint szemültetnek, lehelnek rá meleget. Néma juhok nézegetik, párájukkal melegetik, most valaki halkan kopog, megérkeztek a pásztorok. Kis Jézuska, égi gyermek, a pásztorok köszöntenek. Túró sajtot, vajat hoztunk, vedd szívesen ajándékot. Szívünket is ráadásnak elhoztuk a Jézuskának. Hosszú útról,
messze földről, bölcsek jönnek napkeletről, három király itt van már is, Gáspár, Menyhért, s Boldizsár is. Eközben napkelet felől három bölcs király jött, követték ők a csillagot, mely nekik utat mutatott. Nézzétek, társaim, talán már itt vagyunk ehelyszülő, megállt vezérlő csillagunk. Az elmény, és már csak egy istálló, királyhoz ez a hely senkén se való. Az istállóban egy kisgyermek van csak, akit édesanyja karjában ringat. Igaz, kisgyermek csak, de én hiszem, tudom, nem hiába jöttünk, hosszú nehéz út. Megtaláltuk végre, aki után vágytunk, ez a kicsi gyermek, ami nagy királyunk. Kedves jó emberek, ünnepelni jöttek. A kis Jézus megszületett távol messze keleten, amint jövendölték régen e város Betlehem. Nem pompában, nem kastélyban látta meg a világot, szerette a szegényeket, megmutatta ő mára. Barlang istállóban darkált a jó anya, de lopott szépen, s szizegett a szalma. Fogadjátok meleg szóval, halmazzátok minden jóval. A jászolt mind körbe veszik, kis Jézuskát ünnepelik. Csillag ragyog égi réten, s jászolban fekszik szépen, rongypójával betakarva az újszülött kis Jézuska. Valahogy így történt az első szenteste. Gyermekkoromban ugyanígy ültem együtt a szeretteimmel, ahogy most teszem veletek, és hallgattam ezt a mindig szívmelengető történetet. És hogy még teljesebb legyen ez az érzés, megtennétek, hogy elmondjátok velem azt a verset, amit minden szenteste nagymamával együtt mondtunk. Eljött a nap, mit várva vártunk, az égen csillagfény ragyog, Jézuska fáját imelhozták, a halkan szálló angyalok. Köszönjük neked, édes Jézus, hogy szíved minket így szeret, s az angyalok dalával együtt dicsőítjük ma szent neved. S ha elmúlik majd a karácsony, te akkor is maradj velünk, míg élünk, ezt a kis családot szeresd, ó édes Istenünk.